Most hát sziasztok, srácok! Mi van? Lent! Bocsi az apámért, csak kérdezi, hogy hol vagyok. Na, induljunk is Brawl Stars-ozni. És miért vagy itt? Mert videót felszek föl. Ja? Ez így. Hol vagy? Ablakon van. Na mindegy. Back on the grind. Your soul is mine. Ring-a-dum-dum. Látjátok, hogy már beindult ez a Star Wars, itt van a Finszes skin, hazság, nem, ezt a skint fogok majd megszerezni. Nem lesz szó során, és nem induljunk is. Nézzük, hogy milyen ellenfeleket kapunk. Reméljük, nem olyan nehezeket. Hát ez még olyan legyőzhető. Nézzük őket. Itt van valami csillag, emlékszem. Aztán onnan belemegyek. Ott. Hányba belemegyek. Akkor Spike! Nem, Spike vagyok. Nem, Spike. Last time I fired that gun, I was at the academy. Jön meg egy. Last time I fired that gun, I was at the academy. Próbáljuk beszedni. Debugging. Are you serious? Yeah, I'm ready to pierce. Oh, good stuff. Próbáljuk megbeszélni. Oh, brother, hurt y'all. Nagyobb kapcsolattunk. Ennek hátra nem emlékezett az Iroquois-ról, és jól kiszerzem nélkül transform. Nekem az annyira nem jön be egy próbóba, és nekem gangrepe. Most Hadzone-ban is ez van. És... ja. Brawler-énák pedig nagyot mondanám, mint. Nem. Knockoutot és ugyanúgy meggel, mert amúgy nekem nem is mondanám, a legújabb karakter, mert igazából most már a Star Wars lesz a legújabb. Hát azért már még kell látni rendesen. De is kollektor is lesz. A Star Wars 100 kollektoranyira lesz. De nem szerintem ezt nyerni fogjuk, mert Damien nagyon overpowered. Nagyon erős. És ezek ellenfelek sem rosszak, vagy sem könnyűek. Draco and Lumi sitting in a tree. Kumba és Mad Max itt van. Your reader is mine! Nekem ezt tetszik, hogy eltalálja az Ultimate Shop, mert szerintem ez jó ki van találva, de a kinézete is annyira jól néz ki. Hogy ezt kitalálták. Nézzük is meg. Pedig skin. Én azt tudtam volna oda elképzelni, hogy a skinek ki vannak ide rakva. You're gonna regret that! Crowd screaming! The crowd goes wild! Szóval itt tart most a Brawl Stars. Átmegyünk valami másra. Igen, megadtam a There is no game-et.
telefonra. Itt van a Hello Neighbor Roblox, de igazából nekem olyan játékom nincsen, ami úgy érdekel, nem Minecraftozzunk mondjuk egy kicsit, aztán szerintem leállítom, ez csak egy ilyen visszatérő videó volt, hogy mondjam, hogy amúgy nem tűntem el, csak hát véletlenül letöröltem a képernyő felvevőmet, és ja igen, 26.20-as izé van most, ilyen update. Szerintem egy túlélőt, mi legyen a neve. Visszatértem. Oh my god. Visszatértem. Ez egy normál, speciális berakjuk, csalásokat is berakjuk, mert hogy a felszerelés megtartása az nagyon fontos. Viselkedés csomagok. Na, itt van az Hours Unknown, amit most töltöttem le, meg a Months of Mayhem. Az elérhető erőforrás csomagok. Live-ba családnak, srácok kiesett a telefon a kezemből, mert nagyon jó vagyok. Ezt majd kivágom valószínűleg, de szerintem így ennyi, és ezt így is indíthatjuk. Szigonyokat a vízbe fulltaktól szerezhetsz. A szigonyt forgathatod vagy hajíthatod. Talán szerintem fel kell, hogy dobj néhány rönköt egy kemencébe. Gyémántra van szükség? Nem tudtam elolvasni. Módosított világban ugye raktam modokat, a bővítményekkel új blokkokat, tárgyakat vagy mobokat adhatsz a világaidhoz. Tipp haladóknak az erőforrás csomagokkal módosíthatod a különböző blokkok és entitások textúráit. Tölt a világok is nem tudtam olvasni. Na itt vagyunk. Always be Nox Crew is properly installed, tehát az Always mod már teljesen be van rakva a világba, és hogy az Owl Guide-ot tudjuk használni, hogy elkezdjük, meg hogy ott volt a startnak még több információja. Ez az Owl Guide beszélgetés. Are you looking for to get into the world of owl rearing? Tehát, hogy nem tudom, mit jelent a reading, valószínűleg keresés vagy szerzés, mindegy. Én egy bagoly tanító, mondjuk azt, hogy bagoly tanító, nem tudom mi az expert, tudom, hogy csak hülye vagyok. Got any questions? Vagy akármi kiread? Mi az a trade? Bagyok nagyon szeretik a nyers nyulat, de ő utálja ezt a dolgot. Én inkább nagyon szeretem a pork chopot, vagy a mutton-t, vagy hát igazából húsokat szeret. És csak raw rabbit-em van. Hát még nem tudok semmit, trade pork. Ja, hogy még kell szerezni, de mi is sült? Biztos, te nem jössz velem? Nem jössz velem? Azt később kellett volna raknom. Nem tudlak elvinni? Ez a Mounts of Mayhem Dungeon Descent addon. És ez hogyan nyissam meg? Ja. Hát ennek szerintem nincs semmi értelme ennek a guide-nak, mert nem nő. Pedig itt van egy crafting guide, van egy barkácsolja mondjuk, és itt van egy saddle table. Mindjárt ezt is kipróbáljuk, de ezt a csaj ezt követni fog? Messzire megyek? Nem hiszem. Mindegy, meg craftolok újat, vagy nem tudom, valószínűleg hol van. Ja, hogy csak ennyi? Csak így felől, hát gondolom, hogy bagyokat lehet találni. Csak úgy tette be.
Szia! Utazok kéne egy szedőre. Jó. Inkább egy gyalog, és keressünk egy falut. Minden esetre, ha még nem tettad volna meg, iratkozz fel a csatornámra, és nyomj egy lájkot. Az ott funkinak néz ki, hogy egy templom. Az egy sivatagi templom. Nincsen semmi felszerelkezésem. Nem baj. Azt a menő. Ezébe épült bányába, és akkor felén nézett volna ki pedig. Hát, ja, egy kicsit bagos. Itt van megint, na mindjárt. Mondom, ja. Tehát mindenhol ki lehet ásni. Szerzünk meg blokkot. Remélem, hogy nem esek rá azért. Oké, 2 aranyblokk, vagy 5 arany, van egy, nem tudjuk mi ez. Erő 1, visszük minden esetre, csont az nagyon jól jöhet. Csak ránézek azért. Egy ilyen, az nem jó semmire. Vas, azt mindenképpen elvisszük. És homok, amivel fel tudok építeni, az is nagyon jó. És az utolsó, védelem 2. Hát ez egy mid templom volt, de amúgy elég sok loot volt ahhoz képest, amire én gondoltam, ahogy ennyi volt. Csontblokkot tudok csinálni? Na várja, átkraftolom. Ja, ahhoz kéne crafting table. Várja, felépítek. Így fel. Nem építem föl. Bányászom magam a kezemmel, ütöm ki a blokkokat, amúgy azon foglalkoztatok. Minecraft logikát, ezt mindenki ismeri. Csak ne legyen sehol se homok, mert azt utálom, hogyha rám esik a homok. Ez olyan, mint a sóler. Jaj. Nem hiszem, csak nem, és ez bocsánat, hogy ennyire fogom elejteni a telefonomat, de egyszerűen nem tudom a laptopon rögzíteni ezt a videót. Próbáltam egyszer, nem is raktam ki a videót, hanem 2 hónappal ezelőtt kb. És hogy nem lehet konkrétan. Túl nehéz. Nem értem, hogy ott lehetek képernyőfelvevőt találni. Gondolom lehet. De amúgy kamera kéne biztos, de nekem arra nincsen pénzem. Ezt én vegyek, nem engedhetem meg magamnak. 30 000 forintom van, most lékelem, de szerintem kit érdekel, hogy most ezt lékeltem. Csomóan szokták lékelni a izét. Ja, várjál? Szereztem még egy blokkot, ami tetszik. Itt még be tudok menni, és szerezhetek egy kis homokot. Ami azt illeti, szerintem már elég lesz. Főj. Megmentettem magam. Szerintem marad is homok. 2, 6, 4, 5. Hát úgy benne maradt volna, csak máshol raktam. Induljunk el a journey-be, de amúgy szerintem én itt valahol le fogom állítani a videót, mert nem tudom. Ez egy vágatlan videó lesz, mert ez igazából az egész videó csak japolásból volt. Hogy mit csináltam, nem mondtam ezt, hogy mit csináltam. Én gémeltem, játszottam, iskolában tanultam, kb. Ez volt így amúgy eddig. Azért nem
tértem vissza, mert hát szerintem én akkor hülyeségnek találtam ezt a videózást, de most már nem annyira találom annak, mert hát nem pénzt akarok ebből csinálni, hanem azzal, hogy egy kicsit, hogy ismerjenek meg, hogy valaki, ha mondjuk szarul érzi magát, akkor ide tudjon jönni, egy kicsit szórakozni, mondjuk. Nekem ez a célom, és ott van egy falu, én addig elmegyek, és szerintem lezárom a videót, addig kapolunk, hogy mi volt. Hát, nekem amúgy semmi különös nem volt az iskolában. Jó gyerek, jó hánytán, még alsós vagyok, de nem sokáig leszek. És bocsi, hogy apám bejött az elején, mondta, hogy olyan pókot csapott le, hogy hát nem tudja, hogy jutott be. Megmondom, hát minden videót veszek fel, ezt nem fogom kivágni amúgy. Ez ilyen funny faktor lesz benne, egy ilyen vicces faktor, hogy bejött a apám. Na, megfoglom ezt az ágyat. Így, és köszönöm srácok, hogy megnéztétek ezt a videót. Lájkoljátok, ha még nem tettétek volna, és iratkozzatok fel mindenképpen, ha tetszik a tartalmam. Szóval mindenkinek jó napot kívánok, és viszlát!